Jó, már veszem. Klári mindig balra húz, amire mindig. Megszeretsz minket. Semmi, labdázzál! Béna vagy. Hely! Noob! Nagyon szeret a labdázó szimulátor. Vigyázza! Jó! Hírót soha nem ismered meg. Én nem tudom ki az. De már találkoztál vele nem is egyszer, és még koron kívül is voltunk már vele a West Enden. Tényleg? Igen! Akkor nem is fogom Vele meg megismerni. Szaszi volt. Fú, Szoszi. Nem az a Szaszi, a másik Szaszi. Van másik? A Híró Szaszi. Én még a lakásukban is voltam, és megtitolgattam a kutyáját. Lajos, aki egy ilyen kicsi kutya. És Lajos nagyon-nagyon szereti a lábakat szagolni, nem dugni. Na, Rita, gyorsan még ezt a gyorsan. Gergely húzolni akar.